Mufasa. A Mufasa. Simba a kölök, Nala a dagat, a drogos hiének, szadista, és a büdös seggű, jól fingós Bumba. Fordítva! Simba! Ja! És na! Most kinyalt a popsiát. Na mi van? Meséljé! Ugye tudod, hogy nagyon dagadék vagy. Én? Dehogy is, az a Nala! Kösz, hogy ezt mondtad rám! Büdös hülye gyerek! Szívesen! Na, figyelj, Fati, én elmentem a elefántemetőbe, jó van? Megyek a hiénapajtásokhoz. Oké, te kis dagadék. Az a Nala, nagy csádik. Itt az elefánt! Elefántemető. Lelőttek egy illót! Na végre! End. Közreműködött. Boldog S12. Én Visual XDF voltam. Sziasztok!